Mi is a családi elemzés? A családi elemzést akár nevezhetnénk csoportos elemzésnek is, mert egy nagyobb társaságról van szó. Itt a mai napon, amit bemutatunk nektek, egy 4 fős társaság lesz, vagyis egy 4 fős család. Egy apa, egy anya, egy fiú és egy lány. De ez az elemzéshez akár családról, akár csoportról, mondjuk barátokról vagy kollektíváról van szó, ez tetszés szerinti létszámú lehet bővíteni akárhányig, csak akkor egy nagyon terjedelmes dokumentumot fogtok kapni. Tehát a családi elemzés vagy csoportos elemzés úgy néz ki, mint egy kapcsolati elemzés, hiszen tulajdonképpen erről van szó, csak több emberről. Mindenkit mindenkivel össze fogunk vetni. A bevezetőben leírjuk, hogy mi is a kronobiológia, hogy mindenki tisztában legyen ezzel. Na és akkor először udvariasan az anyuka kapott itt egy elemzést. Először megnézzük, hogy ő energetikailag milyen térképpel bír, mekkorák a csakráknak a feltöltöttségei, fizikai szinten mennyire terhelhető ez az édesanyja, vagy mennyire nem, mennyire kellene, hogy kivegyék a fakanalat a kezéből, vagy sem. Érzelmi elemzést is kap, hogy mennyire együttműködő, megbántható, sértődékeny, vagy inkább empatikus, és az is lehet, hogy egy ridegebb természet. Intellektuális elemzést is kap ez az anyuka, hogy tudjuk, hogy mikor elég neki, vagy hogyha egy problémával találkozik, akkor arra hogyan fog reagálni szellemi szinten. Na, ugyanezt az elemzést megkapja az összes családtag. Ha itt pörgetem ezt az elemzést, akkor először az apa jött, aztán a fiú, és utána pedig a lány is. Tehát eddig a bevezető után 4 komplett elemzést kaptatok. De itt kezdődnek azok a kapcsolódási elemzések, amit mindenki megkap mindenkivel. Anya megkapja apával, anya a fiával, és anya a lányával. És ugyanígy az összes többi. Szóval ebben a képletben, ebben a színes képletben lerajzoltuk nektek, hogy nekik mennyi dolguk van egymással, anyának meg apának mennyi dolga van egymással. Van-e közük egymáshoz, ez nehezített pálya, vagy könnyített pálya. És ezt természetesen nem csak úgy adjuk elő, hogy egy képletet kaptok, hanem le is írjuk, hogy ez mit jelent a hétköznapokban. Aztán pedig megnézzük összegezve anya és apa kapcsolatát, hogy végül is az ő energiaszintjük, meg terhelhetőségük, meg hozzáállásuk az élethez mennyire kiegyenlített, kinek van több, kinek van kevesebb. Ha még nem volt ennyi elég, akkor kitérünk arra, hogy a hétköznapok során hogyan hullámoznak együtt az energiák. Itt például a fizikai szintű bioritmust látjátok, ahol viszonylag egyszerre van anya és apa mélyponton, és viszonylag egyszerre van magasabb szinten, tehát nagyjából együtt hullámoznak, de hát most mit is jelent ez a hétköznapokban? Na, erről szól az elemzés. Nem csak fizikai terhelhetőségről beszélünk a 2 ember tekintetében, hanem ők érző lények, és látszik, hogy az érzelmi bioritmusuk az viszont nagyon eltér egymáshoz, amikor az egyik terhelhető lesz és lelkes, a másik biztos, hogy sértődékeny. Na, hogy ezt hogy kell megoldani, arról szól ez az elemzés. És ugyanígy intellektuális szinten azt mutatjuk meg, hogy mennyire együtt hullámoznak, tehát amikor mind a ketten érdeklődőek lesznek, akkor azt egyszerre fogják csinálni, és a befogadást is egyszerre fogják csinálni. De ez a legkevésbé fontos az intellektuális kapcsolódás. Amikor az előbb azt mondtam, hogy kell ezt megoldani a hétköznapokban, az nem azt jelenti, hogy az élet összes szituációjára egy receptet adunk nektek, hanem egy megértést. És ha ide visszatértek ehhez az elemzéshez, akkor mindig megértést kaptok, hogy hogyan is kell egymáshoz viszonyulni. Tehát apát meg anyát már leelemeztük, de ezek után majd következik mondjuk anya és a fia, anya és a lánya, és így tovább. Tehát egy csomó elemzést kaptok, ugyanúgy, mint ahogy az eddigieket végigmondtam. Például, ha 6 fős társaság elemzéséről beszélünk, akkor 15 elemzést kaptok, kapcsolati elemzést, mind a mellett, hogy egyénileg is megkapjátok a 6 fő elemzését. Szóval ez egy igazán gazdag, terjedelmes és egész életre szóló, újra és újra elővehető dokumentum, hogy krízishelyzetekben elő tudjátok venni ezt a használati utasítást egymáshoz.